Lenne kedved velem útnak indulni, egy táskával a hátunkon szép helyekre eljutni, fürödni egy patakban, megmászni egy hegyet, nagyokat sétálni. Lenne kedved velem bátornak lenni, lenne kedved apróságokkal egymásnak örömet szerezni, kedves gesztusokkal boldoggá tenni. Viszonoznám törődéssel, megköszönném csókokkal és öleléssel. Lenne kedved velem bolondozni, egymás szemébe nézve, egymásban elmerülni. Hogy látod, lenne kedved velem élményeket gyűjteni, lenne kedved velem nem gondolni semmire. Elnyújtózva megkeresni az égen a göncöl szekeret, aztán ruhástól elaludni a csendben. Mondd csak, lenne kedved ehhez velem? Lenne kedved mellettem felébredni, zeneszóra ágyból kikelni, reggelire tejszín habos, hosszú kávét inni, pirítust enni, sokat nevetni, beszélgetni, aztán ebédet készíteni, egymásnak szeretni.